Felhőválasztás 2026 sorozatomban most az AWS-ről fogok nektek beszélni. Az AWS akkor lehet számodra jó megoldás, hogyha maximálisan technológiai mozgásteret szeretnél magadnak. Mit jelent ez? Mivel az AWS nem köteleződött el egyetlen ökoszisztéma mellett sem, mint például a Microsoft az Azure-rel, így mindenféle technológiához könnyen tudsz itt megoldást találni, illetve minden megoldáshoz, minden külső megoldáshoz is az AWS megoldásig nagyon könnyen hozzá tudod csatolni. Az AWS ugye piacvezető szerepet tölt be a felhőszolgáltatók közül, és itt a legszélesebb a szolgáltatás kínálat, annak ellenére, hogy nem mindig ezt szoktuk kiemelni, amikor AWS-ről beszélünk, hiszen lássuk be, van nagyon sok más felhőszolgáltató, akinél bizonyos szolgáltatások miatt jobban kiemeljük azt. Mint például az Azure-nél az OpenAI-os együttműködés, vagy például a Google Cloud-nál ugye meg általában mindenki valami Gmail vagy Google Drive megoldást használ, tehát már a Google-ot mindenkinek ismerős lehet. Az AWS ilyen szempontból egy kicsit háttérbe van szorulva, de technológiai berkekben mégis ez a legnagyobb elismerésnek örvendő felhőszolgáltató. Globális jelenléte van, és abszolút támogatja mind a startup, mind az enterprise megközelítést, tehát mind a két vállalkozásforma nagyon könnyen megtalálja benne azokat a szolgáltatásokat, megoldásokat és bevezetési irányelveket, amelyeket ők szeretnének követni. Nagyon erős a skálázhatóságban, pont azért, mert az autoscalingre nagyon nagy hangsúlyt fektet az AWS, mindemellett a több régiós alapokra van ez is helyezve, mint bármelyik felhőszolgáltató. Itt a magas rendelkezésre állás mindenképpen egy alapelvnek tekinthető, ez nem is kérdés, hiszen az egyik legnagyobb felhőszolgáltatóról van szó, és ez nem extraként jelenik meg sehol, hanem általában, mint alapelv, mint alapbeállítás érhető el mindenki számára. A compliance, governance, auditálhatóság természetesen szintén alapnak tekinthető, és hogy milyen megoldásokat találunk, itt például a kiszolgálómentes, kiszolgáló nélküli serverless megoldások, ebből az egyik élharcos az AWS-nél a Lambda, ott vannak a konténer, illetve Kubernetes megoldások, ez az ECS, EKS megoldások. Persze, ha valaki az adatokkal szeretne jobban dolgozni, ott van a Big Data vagy Data Lake megoldások, ehhez kapcsolódó analitikai megoldások, hogyha valaki IoT megoldásokat szeretné, az is megtalálja itt a számítását, és természetesen nagyon erős AI és Machine Learning, tehát gépi tanulás megoldásokban is az AWS. Nem találhatok itt akkora nagy nevek, mint az OpenAI, de azért az AWS-nél is megvan a saját mesterséges intelligencia megoldások, illetve nagyon sok ismert modellt vehetünk itt is igénybe, és kimondottan jól ki vannak találva az AWS-ben a szolgáltatások ehhez. Platformot találunk minden architektúrához, minden modern és klasszikus architektúrához. Például, ha virtuális gépeket szeretnénk létrehozni, akkor Windows-t, Linuxot, Unixot vagy akár macOS-t is tudunk használni. A tanulási görbéje egy kicsit másképp néz ki, mint az Azure-nél, hiszen itt nincs sem magyar nyelvű dokumentáció, sem magyar nyelvű felület, ezért senkit nem szeretnék azzal áltatni, hogy itt könnyű lesz a tanulás, hiszen itt nagyon mélyen beledob az AWS a vízbe, rögtön olyan megoldásokat kell alkalmaznod, amelyek már nagyvállalati vagy startup környezetben is megszokottak. Tehát nem annyira egyértelmű mindent létrehozni, ráadásul az erőforrás nevek is mind ilyen különleges, általában valami elasztikus fancy megoldást követnek, ami nem azt jelenti, hogy nem érhetők el bizonyos szolgáltatások, csupán az, hogy meg kell tanulnunk a szolgáltatás neveket, és amint ezekben már otthon mozgunk, sokkal könnyebben fogjuk tudni tanulni az egész AWS-t. Cserébe természetesen maga a tudás, amit felszedünk AWS kapcsán, a sokkal piacképesebb lesz, mint talán az összes többi felhőszolgáltatónál. Az AWS partnere a Forma 1-nek például, az NFL-nek, az amerikai futballligának, de emellett ugye az AWS-hez tartozik a Twitch, vagy ha például te sorozatfüggő vagy, akkor a Netflixet is jó, ha tudod, hogy az is AWS alapokon nyugszik. Az AWS tehát nem a legkényelmesebb felhőszolgáltató, hanem inkább én úgy mondanám, hogy a legrugalmasabb. Nem mindenki számára az ideális, pont azért, mert más a tanulási görbéje mondjuk, mint egy Azure-nek, de hogyha mély technológiai dolgokra vagy nagyon magas piacképes tudásra vágysz, akkor az AWS lesz számodra a legmegfelelőbb, az AWS lesz számodra a tökéletes megoldás. Ezzel el is érkeztünk a videó végéhez, kövess be a YouTube csatornámon, iratkozz fel az Infopak hírlevélre, és hamarosan jelentkezem egy újabb videóval. Köszönöm, hogy ezt megnézted, további szép napot, szia!